Az első Color Fesztivál második napján, augusztus 20-án a Vadonna, Magyarország egyetlen Madonna cover bandje szórakoztatta a közönséget. Az együttes 2009-ben alakult, fellépéseiken a popkirálynő legkedveltebb dalait adják elő látványos show-elemek kíséretében. Első körben a cél az volt, hogy megpróbálunk hasonlítani ugye Madonnára, tehát a zenei anyagot is úgy próbáljuk meg kialakítani és kidolgozni, hogy azért a legeslegjobban hasonlítson Madonnának a zenéjére, de azért amikor levonultunk a próbaterembe, és egyébként 4 kiváló rockzenésszel zenélek együtt, és hozzányúltunk mondjuk egy Like a Virginhez, aminek iszonyat poppos alapja van, és akkor így a metalgitárosunk azért jó kis slappet beletolt, akkor mindannyian rájöttünk, hogy hát itt popzene nem nagyon lesz, megmarad a poppos dallamvilág természetesen, ami magának a dalnak, vagy magunknak a daloknak van, de egy nagyon dinamikus rockzenei alapot fogunk alátenni. A Vadonna után a Szent István napi ünnepség keretein belül Szitka Péter, Kazincbarcika polgármestere mondott beszédet, majd megszegte az új kenyeret. Ezt követően a Budapest Bár húzta a talpalávalót a főtéri színpadon. Remélem, hogy rám ismer a mélyen tisztelt ház. Bonjour és jó napot. Most jöttem meg Párizsból, és oly nagyot találsz, hogy én most ilyen vagyok. Előnyösen vantott rám az Eiffel torony, Notre Dame és a Kies Bois de Boulogne. Chevalier modorát is így átvettem én, s a nő még sohajt felé. Stux maga vérbeli Párizsi lel, hát képzelem, hogy sír egy bármid innen. Stux maga jobb, mint a Chevalier, az ember nem látná, én ugyék el se hinni. A klasszikus kávéházi cigányzenét megújító együttes kuplékat, filmslágereket, táncdalokat, alternatív slágereket adott elő. Igazából minket most már teljesen máshova helyeztek. Tényleg a 21. századi vérpecskésbe abszolút a Budapest Bár benne van, és nem is egy cigányzenekar van a lebeg a szemek előtt, amikor a nevünket meghallják, hanem egy olyan zenekar, aki abszolút igényes szórakoztató zenét játszik, és akár a fiatalok vagy a szülőkkel, nagyszülőkkel el lehet jönni, és több generáció is élvezni tudja a koncertet egyszerre. És azt hiszem, nagyon sok zenekar van az országban, de nagyon kevés az a zenekar, ahol tényleg 3 generáció tud szórakozni egy egyetlen zenekarra. Az első Color Fesztivál második napját a hagyományos augusztus 20-ai tűzijáték zárta. A fesztivál programjai múlt szerdán tovább folytatódtak, nem mindennapi fotóművészeti tárlat nyílt a városi kiállítóteremben, mely a Csak a nők címet viseli. Nagyon régóta fotózunk aktokat, tehát minden más mellett ez is egy nagyon számunkra kedvenc téma, és Balatonfüreden már 5 éven keresztül volt egy olyan tábor, ahol csak ezeket a akt és természetfotókat csináltuk. Ezek Budapesten a Ágens galériába eddig mindig is voltak állítva. Most jött Barcikán ez a Color Fest, ugye, ami egy elég nagy megmozdulás, és színes, és sokrétű, és gondoltuk, hogy itt most először Barcikán egy teljesen aktkiállítást csináltunk. A nézők ismerhetik az aktképeinkből sokat, mert a kiállításainkon szokott lenni 1-2, de itt most mind az összes csak a nőkről szól. A tárlatot a fesztivál végéig, azaz szeptember 14-éig lehet megnézni. A kultúrakedvelők különleges szabadtéri színházi előadás részesei lehettek augusztus 21-én. A Bánfalvi stúdió színészei a Kaktusz virágát játszották az Árpád-fejedelem tagiskola udvarán. Csodálatos a szereposztás, úgy gondolom, mindenki profi, Gergely Robi, Újbel Ferenc játsszák felváltva, Szantusz Barbara, Détár Enikő, és hogy úgy mondjam, hál' Istennek, növendékeink is a színiiskolából kaptak szerepeket, úgyhogy nagyon szépen vették a kanyarokat, és erre külön büszkék vagyunk. A auditásnak nem kevés a módja, az egyik mód a felszólító
a feltételes mód is örni van. Ha megsal, széttöröd a csontodat, ha szeretsz, olyan boldoggá teszel, és ez így marad, hogy csak nem majdnak el. A Bánfalvi stúdió vezetője elmondta, a zenés komédia mindenhol óriási sikert aratott, a darabot a kazincbarcikai közönség is vastapsal jutalmazta. Az Összművészeti Fesztivál következő napját a különleges koncerteknek dedikálták a szervezők. A Szent Család templomban Vince Lilla és zenekara, a városi strandfürdőben Keresztes Ildikó és Charlie lépett föl. Miért kevered a kártyát, ha nálam van az ász? Miért játszol itt nekem, férfi, ha majd porba hullva vársz? Tudom, az élet túl veszélyes, ó, és nem könnyű veled. No, fogd be a szád, hát édes, s ölej, amíg lehet. Szerelmet hordom a szívem alatt, a ritmust, a vért, a vágyakat, s te észre sem veszed, hogy egy gyönyörű nap született neked. Keresztes Ildikó mindig képes a megújulásra, nem csak énekel, hanem több színházi előadásban is szerepel, az elmúlt években pedig az X-Faktor versenyzőit mentorálta. Ildikó azt mondja, az élete a rock. Olyan 15 éves lehettem, amikor egyszer csak így elkapott ez a rockzenei őrület, és a barátaim felfedezték, hogy nagyon furcsa hangom van. Hát ahhoz képest mindenképpen furcsa, hogy voltam 1 méter 20 centi és 30 kiló vasággyal. Akkor is ilyen volt a hangom. És aztán így később elkezdett ez a dolog érdekelni, és elkezdtem utána járni, hogy tényleg van ennek létjogosultsága, vagy sincs. Aztán kiderült, hogy nagyon is van, és aztán így indult el, és így ez egy örök szerelem maradt ez a rockzene. Ami persze nem azt jelenti, hogy nem hallgatok másfajta zenét is. Nagyon sokféle zenét hallgatok, nagyon sokféle zenét énekelek is, színházban is, meg mindenhol. De elsősorban a szívem csücske az a rock and roll. Az énekesnőt Charlie és zenekara követte. Yeah. A zenegény közismert volt és népszerű. A zenegény ügyesen koppintott, fújta a világ összes futó slágerét. A zenegény minden lejátszott, a zenegény rogyási tele volt pénzzel. A zenegény boldog mégsem volt, igazi zenész saját zenét játszott. A zenegény erről álmodott, összekapott végül egy nótát, és állja gyanú szerzeményt, és azután nem is játszott más. Az est folyamán olyan slágerek csendültek fel, mint az Utazás az ismeretlenbe, a New York és a Nézz az ég felé. Nagyon boldog vagyok, hogy egyáltalán létezem, nagyon szeretnek az emberek, és arra vagyok nagyon büszke és boldog, hogy egészséges vagyok. Ahogy mondja az angol, I'm in a good shape, és szeretnek az emberek, és szeretnek a fiatalok. Ezért vagyok boldog, mert van két jó pár tisztelt kollégám, akik a 50-től vagy 60-tól a halálig játszanak. És hogyha én már így lennék, akkor már rég abba hagytam volna. Augusztus 22-e az idei fesztivál programokban bővelkedő napja volt. A főtér kávéházzá alakult, Edelényben a Barabontó zenélt, tartottak éjszakai fotó- és filmvetítést, éjjel pedig kolordiszkót Dévényi Tibi bácsival.
A nap fénypontja Presser Gábor, Kossuth és Erkel-díjas zeneszerző előadóművész önálló estje volt. A Dalok régről és nem régről című műsorát az Egressy Színház termében adta elő. A csaknem 2,5 órás koncert végén állva ünnepelte a közönség Pressert. Múlt szombaton az első Color Fesztivál miatt átalakult a Kazincbarcikai főtér egy része. A régi betonszökőkútból kifutó lett, ahol az ökodizájn divat bemutatóra került sor. A Barcika Art Kft. Által meghirdetett Formáld újra a műanyagot pályázat keretében számtalan ruha készült. Ezek közül a legjobb 8-at mutatták be aznap este. A nyertes ruhát Radics Gigi viselte, az alkotás készítőjének, Csíkász Balázsnak Geszti Péter adta át a fődíjat. A divat bemutató végén a fiatal énekesnő rövid koncertet is adott. Éves korom óta elkezdtem már énekelni, és ugye édesapám az vendéglátó zenész volt, és hát végül is tőle örököltem a hangomat. 8 éves voltam, amikor először már zenekart alapított nekem az édesapám, és jártuk az országot az én zenekarommal. Természetesen ingyen és bérmentve, csak azért, hogy megismerjenek az emberek. Aztán ugye, amikor látom az első én minden megasztárt végigkövettem, és arról álmodoztam, hogy bárcsak jelentkezhetnék, milyen jó lenne ott állni azon a színpadon. És hát amikor megláttam, hogy lehet jelentkezni 12 éveseknek, akkor rögtön kaptunk az alkalmon, és jelentkeztünk. Akkor ugye a 200-ból jutottam be, aztán jelentkeztem a Megasztár 5-be, az sem sikerült, ott a párbajnál estem ki, aztán ugye Megasztár 6-ba hála Istennek sikerült, de természetesen nem csak ott próbálkoztunk, hanem mindenfelé. Gigi azóta nemzetközi hírnévre tett szert, Los Angelesben, Londonban és Milánóban is fellépett már. Soha nem látott tömeg volt Geszti Péter is a Gringo Star koncertjén. Több ezren a fellépőkkel együtt énekelték a Repülők, a Jazz Megaz és a Gringo slágereket. Nagyon jól éreztem magam, hogy itt Kazincbarcikán, egyrészt szerintem ez egy nagyon jó program volt. Tetszett maga ez az ötlet és ez a kicsit ilyen recycling jellegű gondolat, ami a divatot összehozza a környezetbarát gondolkodással. És ez egy közel álló téma az én életemhez, mert azt gondolom, hogy nagyon sok baromságról és marhaságról vitatkozunk ebben az országban, miközben nagyon fontos dolgokkal egyáltalán nem foglalkozunk. Például azzal, hogy hát milyen földet hagyunk magunk után a gyerekeinknek. És ezekben az ilyen projektekben azt látom, hogy azért vannak, akik gondolkodnak olyas valamiben, ami valóban a jövőről szól. Ami pedig a jelent illeti, nagyon jól éreztem magam ezen a koncerten, ami a divatbemutató után jött, és hogy jöttünk ki a buli után rögtön még így lihegve és így csorogva az izzadságtól, meg az izgalomtól, meg a jó buli hangulatától, a dobosunk, a Lajos mondta, hogy 10-ből 10-es, annyira jól érezte magát itt, és ezzel nincs egyedül. Persze, Uber, sájsze, ha fejszeként józanságám a fejbe. Agyamra megy, hogy a fejembe száll, ami van. Csak nőjön a májra, na ígyunk rája. A burzsóázia diszkrét hája. Zsavarjuk szörnő, rúgjon be, valaki be, aki nincs itt. Váljunk kasszántáj. Ez a kelet-nyugatja, a nyugat keletje. Váljunk kasszántáj. Milyen a húzatja, na olyan a keletje. Váljunk kasszántáj. Fakad a zog.